Az MTVA kommentátorai is megérkeztek a helyszínre, hogy a VB minden percéről beszámolhassanak. Itthon tömegek várják a 64 mérkőzést, a több vendéglátóhelyen már állnak a kivetítők, és előre kell helyet foglalni az izgalmasabb meccsekre is. Már épül a LED-fal Szegeden, a Széchenyi téren. Csütörtöktől itt is lehet majd nézni a meccseket. És készülnek a vendéglátóhelyek is. Ez a kocsma minden nap a mérkőzések lefújásáig nyitva tart. 35 négyzetméteres kivetítővel várjuk a foci rajongókat. Ezen kívül idén erre a szezonra építettünk egy grill és bogrács sarkot, ahova lehet helyet foglalni, és akár nagy társasággal is lehet jönni főzőcskézni a foci VB közben. Ebben a budapesti étteremben minden a sportról szól, különösen a foci VB ideje alatt. Az asztalok többségét már előre lefoglalták a szurkolók. Többségük külföldi, de magyarokat is várnak. A világbajnokságra 3 kivetítővel készülünk, 3 nagy kivetítővel, illetve 42 darab kisebb fajta tévével, aminek átlagban 102 cm az átmérője, és az összes boxhoz külön tévé van. A kivetítőnk az 6x4 méteres lesz, tehát nagyon messziről is jól láthatóak majd a meccsek. Az egyik bevásárlóközpont tetején lévő VB teraszon akár 2000-en is szurkolhatnak egyszerre. A labdarúgás szerelmeseit hatalmas kivetítő, valamint sörkert és hamisítatlan brazil hangulat várja. Mivel a helyszínen ugye most a VB-nek Brazília, ezért mi próbálunk erre egy kicsit ráhangolódni. Azon kívül, hogy nagyon sok pálmafát fogunk például felhozni a tetőkeletre, brazil dobosok, illetve brazil táncosok is majd egy kicsit felpesdítik a hangulatot. A köztévé is készül a csütörtöki nyitányra. Az M1 és az M2 mind a 64 meccset élőben közvetíti, és a Kossuth Rádió is kiemelten foglalkozik a világbajnoksággal. A Balatoni nyár című műsorban 3 VB-vel kapcsolatos rovat is indul. A rajongók Révfülöpön a móló melletti kivetítőnél is szurkolhatnak. Az MTVA szakkommentátorai kedden este szálltak repülőre. Mezei Dániel a szükséges holmikon kívül a kabaláját is magával vitte. 2001-ben a budapesti vízilabda Európa-bajnokságon kaptam, és azóta ebben dolgozom mindig, és ez nekem egy nagy kabalám. Már szét van szakadva, de csak azért is. Ha lemerül, és nincs töltő, akkor nagy baj. Mencer Tamás bőröndje főleg műszaki cikkekkel van tele. Telefon, laptop, töltők. A sportriporternek zsúfolt volt az utolsó itthon töltött napja. Csomagolás, utolsó fázis, kollégákkal utolsó egyeztetés, papírok kinyomtatása, legyen repülőn, amit lehet olvasgatni, ilyesmi, de rohanós volt. P. Fülöp Gábor, akárcsak a többiek, alaposan felkészült a meccsekre. Nagyon akkurátusan készültem, hogy a csoportkörök, a párosítások megvannak, kidolgoztam őket. A játékos keretek még finomításra, meg frissítésre várnak, mert az utolsó pillanatokban is ugye sajnos vannak változások. A majdnem 250 órás maratoni közvetítés sorozat csütörtök este 8-kor kezdődik az M1-en. A megnyitó ünnepség után a brazil és a horvát válogatott játszik egymással.